Jó estét kívánok! Én is sok szeretettel köszöntök mindenkit. Külön köszöntöm Tanács Gábor polgármestert, a képviselőtestület megjelent tagjait, Görcsök Roland faluházvezetőt, a Sportkör felügyelő bizottságának tagjait, és Gombár Edét, a Folyaplast Kft. Tulajdonosát. Kedves bordányiak, kedves sportszeretők! Régen láttam ilyen összefogást, készülődést, ami a mostani sportbál szervezését jellemezte. Készülődtek erre a mai estére játékosok, szurkolók, sportbarátok, vagy egyszerűen csak szórakozni akaró emberek. Megmondom őszintén, az elnökségi tagokkal előzetesen egy 100 fős bállétszámot céloztunk meg. Azonban, ahogy teltek a hetek, a napok, az előzetesen tervezett faluház, mint helyszín, kicsinek kezdett bizonyulni. Gyorsan döntenünk kellett. Ritka az ilyen portányban, azt is kell mondanom, hogy egyedülálló. Választanunk kellett, hogy a létszámot lezárva a faluházban tartjuk ezt az eseményt, vagy itt a tornateremben, ahol a településen ilyen jellegű és méretű eseményre még nem kerül sor. Döntöttünk, hiszen bár sokkal komfortosabb a faluház, senkit sem akartunk visszautasítani, azt szerettük volna, hogy minden támogatónkat vendégül tudjuk látni, mindenkinek lehetőség legyen részt venni a mai estén. Remélem önök is, ti is azt gondoljátok majd az est végére, hogy jól döntöttünk. Sok mindenről lehet és kell is beszélni egy ilyen megnyitó alkalmával. Nyilván senki sem szeretne hosszú és unalmas beszédet hallani ilyenkor, úgyhogy megpróbálok most ennek azért eleget tenni. Ezzel a rendezvénnyel egy sportévet, a 2013. évet is zárjuk, így egy kicsit vissza is emlékezünk az elmúlt időszakra. Közel egy évvel ezelőtt személy szerint én még nem gondoltam, hogy mint a Bordány Sportkör elnöke állhatok majd itt. Természetesen várható volt, hogy 2013-nak már új elnökséggel vág neki a BSK, de azt hiszem egyikünk sem gondolta, hogy január 18-án a közgyűlés döntése után itt állhatunk. Sát Anikóval, Mészáros Norberttel, Nógrádi Zsolttal és Veres Gáborral vállaltuk ezt a feladatot, ami egyáltalán nem érkezett könnyűnek. Emlékszem, a Vadgesztenyi étteremben ültünk, ahol egyből a közgyűlés után az elnökségi tagokkal elkezdtünk beszélgetni a játékosokkal, ki szeretne maradni. Egy dolgot már ott világossá tettünk. Pénzt nem fogunk fizetni a játékosoknak, így azokra számítunk, akik így is tudják vállalni a helyi sportért való küzdelmet, hiszen így hosszabb távon fenntartható, kiszámíthatóbb sportirata lesz településünknek. A történet több ember előtt ismert. 11 egy csapatra valónyi játékos távozott az együttestől, így a helyi és környékbeli játékosokra építve vágott neki a foci csapat a megye első osztály tavaszi küzdelmeinek. A tavasz folyamán több szoros mérkőzést játszottunk, például a Szegedi VS-et, az Algyői, a Sándorfalva vagy a Csongrád ellen, akadtak gyengébb mérkőzések is, és 2 alkalommal hazai pályán a Nagymágocs, illetve idegenben a HFC ellen sikerült győzelmet aratni. A csapat végül a 15. helyen végzett, kiestünk, de ami ennél is fontosabb, kezdett kialakulni egy közösség. Egy baráti társaság, egy csapat. Ebben nagy szerepe volt és van Retek Flórián játékos edzőnek, testnevelő tanárnak is, aki azt gondolom kicsit az ismeretlenbe ugorva, sok mindent kockáztatva vállalta a munkát január végén. Sokak számára addig ismeretlen, korszerű edzések tartásának köszönhetően egyre inkább rendszerben kezdett el gondolkodni, játszani a csapat. Lendülete, habitusa, felkészültsége alapján azt gondolom, edzőként is szép jövő előtt áll, reméljük hosszú évekig még a bordányi játékosok élvezhetik ennek előnyét. Visszatérve a csapatra. Sokszor hallottam korábbról, hogy a játékosok nem tudnak még egy asztalhoz ülni sem. A kaja van, sok esetben nem lehet rájuk számítani. A legmegdöbbentőbb számomra az volt, hogy tavaly ősszel még volt olyan játékos, aki ezt gyakorlatilag hetekig nem szólt senki az öltözőben. Szerencsére már ennek az ellenkezőjéről beszélhetünk. Havonta, hazai mérkőzések után kéziseink és focistáink egy asztalhoz ülve, egymással beszélgetve töltenek el néhány órát. Senki ne gondoljon nagy ételekre. Volt olyan, amikor hotdog készült, de hamburger és palacsinta is szerepelt a menü közt. A lényeg most már egyre inkább a társaságban van. Még egy emlékezetes és fontos pillanata volt a tavaszi szezonnak. A Mindszenteleni mérkőzés előtt márciusban a hatalmas hóesés miatt bizonytalan vált,
hogy le tudjuk-e játszani a hazai mérkőzésünket itthon Bordányban. Felvetettük, hogy a játékosokkal közösen dobáljuk le a havat a pályáról. 2 nap alatt 20-25 fő segítségével sikerült letakarítani a pályáról a havat, annak ellenére, hogy sokan nem hittek benne, sikerült. Ezúton még egyszer köszönöm mindenkinek a munkáját. Tegyük hozzá, hogy az már a mi szerencsétlenségünk volt, hogy az azt követő melegebb időjárás miatt sártengerré változott a pályán, így végül forráskúton játszottunk. Ahogy azt már korábban említettem, a tavaszi bajnokságban nem sikerült kivívni a bennmaradás jogát. Így nyáron a megye 2-es küzdelmekre kezdett el készülni együttesünk. Itt már nem voltak nagyobb változások. Felnőtt együttesünkhöz 3 játékos érkezett, így vágtunk neki az őszi szezonnak. A célkitűzés továbbra is a negyedik 8. hely megszerzése, jelenleg a hét elején a Tisza-sziget csapatától levont büntetőpontok után csapatunk a 3. dobogós helyen zárta az őszt. Sokan féltették a csapatot, de a srácok bizonyították, hogy nem kell őket félteni. Persze volt, amikor szerencsével sikerült jobb eredményeket elérni, de mint tudjuk, csak a sokat dolgozó mellé csapat pártól Fortuna. Gratulálok, srácok! Az utánpótlásról is mindenképp szeretnénk szólni, mert egyesületünk életében erre szeretnénk a legnagyobb hangsúlyt fektetni. Az idei bajnokságtól kezdődően a legkisebbektől a felnőttekig Retek Flórián felel a szakmai munkáért. Munkáját a serdülő csapatnál Sáv Tamás, míg az ifiknél Fülöp Csaba segíti. Munkájukat nekik is, ezúttal is köszönöm. Itt ezeknél a korosztályoknál a legfontosabb, hogy kisgyermekkortól minél többen bekapcsolódjanak a sportákba, hogy évek múlva tehetségesebbek, a szorgalmasabbak, a felnőtt csapat játékosai legyenek. Nyáron sikerült 6 egyébként bordányi gyereket visszaigazolni a Szeged 2011-től, akikre nagy szükség van az utánpótlás csapatainkban, hiszen így is szűkös létszámmal tudnak egy-egy mérkőzésre kiállni. Hadd ragadjam meg az alkalmat, hogy egy kicsit toborozzak is. Ha önöknek vagy ismerőseiknek van 7-18 év közötti gyereke, akkor sok szeretettel várjuk őket az utánpótlás csapatainkba. Azt gondolom, hogy a baráti társaság, a sport és a tanulás mellett remek és fontos időtöltés lehet. Az utánpótlásra visszakanyarodva, tavaszra az ifjúsági korosztály játékos állománya még további 4 orvos fiatalemberrel bővül, így reméljük, hogy egyre nagyobb versenyszellem alakul ki a csapatba kerülésén. A foci csapataink terén van még egy együttes, a Bordány 2. Nagyon örülök annak, hogy tavaly nyáron sikerült életre hívni ezt a csapatot, hiszen itt azok is játék lehetőséghez jutnak, akik az egyes csapat keretéhez nem férnek oda. Közel 20 olyan játékos kezdte el újra a focit az elmúlt évben, aki korábban már játszott a BSK csapataiban, de volt olyan is, aki versenyszerűen itt lépett először pályára. Tavalyi évben Veres Gábor, míg az idei évben Kis Csaba testnevelő tanárok vezetésével készülnek a hétvégi bajnokira. Hogy friss dolgokról is beszámoljunk, ma ez a csapat még bajnokit játszott, 13 órakor Ötömösön, ha nem is könnyen, de 2-0-ra győzött a csapat. Gratulálok! Természetesen nem csak a fociról szól a Bordány sportkör élete, hiszen lányaink a női kézilabda bajnokságban szerepelnek. Börcsök József edző vezetésével készülnek a bajnoki mérkőzésekre, itt szeretném megragadni az alkalmat, hogy örömömet fejezzem ki azért, amiért Józsi bácsi nyáron tovább folytatta a munkát, vállalta a szakmai vezetést. Ha már a lányokról beszélünk, egy dolgot mindenképp el kell még mondanunk. Nekünk, fiúknak, férfiaknak. Gyakorlatilag mindenben számíthatunk rájuk. Szurkoltak a foci meccsen, hamburgert vagy palacsintát sütöttek, de akár a ma látható díszlet elkészítésében is nagy munkát végeztek, hiszen már hetek óta azon dolgoztak, hogy a mai napon ideérkezők igazi sportos hangulatba kerüljenek. Még egyszer köszönjük, és egy nagy tapsot kérek nekik. A tervek szerint
szakosztállyal bővülhet a bornányi sportkör. Néhány éve kialakult egy futással foglalkozó baráti társaság, akik hetente többször készülnek a futóversenyekre. Ez a több mint 10 fős csapat több versenyen is részt vett már. Futottak maratont, félmaratont vagy rövidebb távokat is. Egy versenyre való eljutásokban a BSK is támogatást tudott nyújtani, reméljük jövő évben még tudjuk bővíteni ezt a keretet. Ha már a futásnál tartunk, akkor épp a futókörrel egy félmaraton szervezésébe kezdtünk, melyet jövő év áprilisában vagy májusában rendeznénk meg Bordányban, úgyhogy a mai este után holnap már mindenki megkezdheti erre is az edzéseket. Nagyon röviden szeretnék pályázatainkról is szólni. Ebben az évben IPA pályázatot bonyolított le egyesületünk a hajdújárási Vinogradár csapatával, utánpótlás tornák, táborok, sportfelszerelések beszerzése valósult meg. A hátralévő egy hónapban a végső munkálatokra is sor kerül, a legnagyobb fejlesztés, a világvilágítás kiépítése napokon belül befejeződik, így egy korszerű rendszer áll majd csapataink rendelkezésre. Az MLS és a Kézilabda Szövetség által kiírt úgynevezett TAO pályázaton kézisei 780 000, míg focistáink 1.900.000 forint támogatási összegre lettek jogosultak. A cégek megkeresése ezzel kapcsolatosan folyamatos, itt is örömteli hírekről tudok beszámolni. Közel egy hónappal ezelőtt a Gombár Ede vezette Bordányi Fóliaplaszt Kft. 500 000 forintos támogatásban részesítette egyesületünket. Míg a tegnapi napon is sikerült egy újabb támogatóval megállapodnunk. Gyuris Dániel volt Bordányi alpolgármester és képviselő közrejárásával az OTP lakástakarékpénztár ZRT 350 000 forinttal támogatja a BSK-t. Mindkettőnk. Szóval, mint látják, zajlik itt az élet a sportkörnél. Ehhez a munkához sok ember munkájára van szükség. Szerencsére elmondható, hogy sikerült egy kis nyugalmat teremteni ebben az egy évben, így mindenki egy célért tud dolgozni. Sikerült új típusú rendezvényként megszerveznünk az első magyarországi kecskeversenyt, próbáltunk segítséget nyújtani a bordányülés meccs kapcsán Babarczy Tamás gyógyulásához, 40 gyereket tudtunk eljuttatni válogatott mérkőzésre augusztusban, és végül az elmúlt napokban 50 fa ültetésére is sor került az Arany János utcai sportpályán. Lassan befejezem, mert az elején megígértem, megpróbálok rövid és kevésbé unalmas lenni. Én a mai estére mindenkinek jó szórakozást, a vacsorához jó étvágyat kívánok, remélem, hogy hajnalig együtt tudunk majd bulizni. A közelgő időszakra sportos ünnepeket kívánok,